Sziasztok! A pénteki oktatáson a Microsoft Power BI eszközkészletét mutatjuk be a számotokra. A célunk, hogy megmutassuk, hogy lehet önkiszolgáló üzleti intelligencia elemzéseket készíteni az adatok megszerzésétől, az adatok átalakításán keresztül, egészen a vizualizációk elkészítéséig és különböző kalkulációk elkészítéséig. Valamint azt is megmutatjuk, hogy lehet az elkészült elemzéseket publikálni a powerbi.com felhőalkalmazásban, hogy lehet ebből dashboardokat készíteni, riportokat készíteni, valamint milyen olyan képességekkel rendelkezik ez a felhőalkalmazás, amivel az elkészült riportjainkat még hasznosabbá, még önkiszolgálóbbá tudjuk tenni. Például az itt bemutatott Natural Language Query, amivel élő szóban tudunk kérdéseket feltenni, az adatokból pedig megkapjuk a válaszokat. Várunk mindenkit szeretettel az oktatáson, aki számára ez érdekes lehet. Sziasztok!